Jó, srácok, akkor most egy 3D Mark Vantage teszt. A legfontosabb, nézzük meg, ugye be van kapcsolva ugye az SLI, viszont ki van kapcsolva a Physics, ugye a CPU-ra rakva, úgyhogy az rendben is van. És indítunk egy 3D Mark tesztet. Megnézzük, hogy miket fog mutatni. Elvileg a MSI Afterburner is be van kapcsolva. Ja. Fraps is. Hol a Fraps? Itt a Fraps, FPS, jobb felső sarok. Oké. Tehát a System Info-ról egy gyors kis ellenőrzés. Oké. Felismeri az SSD-t érdekes módon. Érdekes, a CPU-ra most azt néző, hogy 3,4 GHz-en megy, de hát tudjuk, hogy a turbósebesség az most 4,5-re van bekapcsolva, úgyhogy ennek nagyon örülünk. De hát ha megnézzük, azért itt a teljesítmény, ez igazából ennyi a sebességünk, 4,5 GHz. Jó, tehát azt mondom, hogy indítsunk egy olyat, hogy performance test, és menjen minden. Reméljük a CPU tesztnél nem fagyunk ki. Fölül lehet látni majd az értékeket, és hogy állnak a... Most 5. Induljunk. Az elején egy szép kis 200-as FPS-sel, ami most 60 körül jár. Közben látjátok, hogy a két GPU mag dolgozik rendesen. Érdekes, most csak 73%-on vannak, pedig az előbb 90-en voltak. Na majd. Láthatóan itt nagyon magasok számok, ennyi lesz, ha leesik. Visszament a GPU százalék 96-97% körül, most 70 megint. A hőfok az láthatóan ilyen 70-75, tehát nem olyan extrém magas, 48%-on vannak a ventik.
Van itt egy ilyen szerény 200-as FPS-ünk, 150. Láthatóan 130-140, elég stabil az FPS. Hőfok 78 körül, 98%-os leterheltség mellett, 50%-os ventik mellett. Ja, jöjjön azt hiszem most a CPU teszt. Így van. Reméljük nem fagy le a gép. Kezdhetem előről. Warming up. Most a GPU-k azok viszonylag láthatóan 4%, minden nincs is használva, 0%, ülnek vissza 55 fok között, memória 89 megabyte, úgyhogy megúszta. Jönnek ezek a feature tesztek. Már megint a GPU meg van tornáztatva rendesen. 98-97%. Hőfok fölpattant 70 köré. Nem veszélyes. De nem hangos. Látjátok, nem hangos. Miért azt mondani, hogy eszméletlen hangos lenne? Egyáltalán. Zászlók pörögnek, 79 volt az FPS, ha jól láttam. ...91. Pedig egy 300 most az FPS-ünk.
Jó, megvan az eredmény. Eredmény pedig úgy néz ki, hogy GPU score 45400, CPU score 24139, 3D Mark eredmény 37225. Nagyon gyorsan össze tudjuk hasonlítani egyébként így van. Igen, 3D Mark eredmény az itt van a másik gépből. Ott 46 000-et értünk el igen, tehát már hasonlítsuk össze. Ugye ez a másik gép, amelyikben egy 3770K van, és a GTX 690-es. A GPU score, nézzétek csak meg, ez a 690-esnek a GPU score-ja 53 000 pont, ennek a GPU score-ja 45 000. Tehát igazából ez 20%-kal gyengébb, amit satszoltam is. CPU score-ban, hát ugye ez egy 3770K, ugye 8 maggal tud, 8 szálon tud dolgozni a hyperthreading miatt, ugye ez pedig csak 4 maggal dolgozik, tehát itt láthatóan a CPU score 24 000, ennél pedig 33 000. A különböző teszteredmények volt, ez a legelső GPU teszt az 154, 134, GPU teszt 131, 158, tehát az FPS-t nézzük, akkor azt láthatjuk, hogy tulajdonképpen a GTX 690-es egy 20 FPS-sel följebb nyomta, az egyébként 130-as bázist fölvitte 150-re. A CPU tesztekben erősebb volt, érezhetően legalább 40%-kal, 4550, 3273, igen, az mondjuk jelentős, talán igen, egy olyan 40%, CPU teszt másik 33, itt a CPU teszt 44, tehát ez egy 30%, ezek a feature tesztek pedig, hát igen, körülbelül most gyorsan összehasonlítom a kettőt, 173, 182, 24, 160, ugye itt akkor nézzük meg 20, 140, 79, 65. Igen. Nem meghatározó. Tehát igazából elmondhatjuk, hogy körülbelül ez alapján, a teljesítmény alapján, hogy a 3D Mark Vantage 46 000-et adott a GTX 690-es rendszeremre a 3770K-val, amelyik egyébként 4,7-en ment. Ugye itt 4,5-ön ment, még nem bűvészkedtem, hogy nagyon optimalizáljam a CPU beállítást, ez 37 000-et hozott, tehát ez körülbelül 30%-kal gyengébb a 3D Mark eredmény, de láthatóan a CPU score az nagyon sokat számít, mert ugye itt 24 000 a CPU score, itt 33, tehát az a lényegi rész. Tehát a CPU az egy lényegi, tehát az nagyobb az elmaradás a CPU-nál, ugye a 8 szál szemben a 4 szállal legalább 30%-kal kevesebb, de inkább 40%-kal kevesebb a CPU score, ha jól számolom. Hát nem, bocs, ez igazából csak 30%, CPU score 30%-kal gyengébb, a GPU score viszont csak 20%-kal. Tehát ha ezt nézzük, elmondhatjuk, hogy a GTX 660 Ti, aminek talán összértékben a két kártya 180 000 forint, szemben mondjuk egy GTX 690-nel, ami inkább 280 körül mozog, ami legalább 40-50% különbség, 50% különbség, miközben teljesítményben 20%-kal vagyunk ez alapján, a teszt alapján lejjebb mindössze. Tehát aki erős gépet akar, erős videókártyát akar és nincs sok pénze, de azért annyi van, hogy két ilyen kártyát 660 Ti tudjon venni, érdemes ezt megvenni, lényegesen jobban tud járni teljesítményben, kevesebb pénzből, arányaiban jobb kártyákat kap, nagyobb teljesítményt kap. Köszönöm a figyelmet, következő videót majd megnézzük a 3D Mark 11-ről is, ugye az is egy fontos tesztprogram manapság, úgyhogy azzal jelentkezek is. Köszönöm, sziasztok!
Remélem tetszett a videó. Sziasztok!